születik. Tisztelt pletykára éhes szájtárti gyülekezet! Ne legyen már passzív kis falunk népe, mert születi bált tartunk ma estére. Mindenkit szeretettel várunk, hogy ne legyen üres a születi bálunk. Lesz jó zene, csárdás meg keringő, hogy jól érezze magát a kedves betérő. E rövid meghívás után térjünk már a tárgyra, hogy el ne szomorkodjék falunk lakossága. Megint eltelt egy év a tavalyi szület óta, halljátok meg hát, mi történt azóta. Hallja meg hát falunk apraja meg nagyja, hogyan születelnek a hegyekben erre, meg arra. Jó bor lesz az idén, tudja minden gazda, lesz mitől szédelegnek jobbra, meg balra. Jó néhány boros gazda nagy szégyenbe kerülne, ha szület idején a vízfogyasztás korlátozva lenne. Jó borívó hírében áll Salomvár népsége, és ebből néhány asszonyunk is kiveszi a részét. Sört konyakkal kísérik a gyomrukba, ha kiürül a boros flaska. Sokféle ember alkotja közösségünk, talán emiatt híres kis községünk. Akiről szól rövid fáma, s netán ráismerne önmagára, panaszt tehet a községi panaszirodába. Lesvárral kezdeném, mely falunk ékessége, hol borivóból nincsen hiány éppenséggel. A szuszi meg a csufi, Lesvárunk büszkesége, nem kapálják ők a szőlőt fürgeséggel, hisz Váncsében és Salomváron eladó bőséggel. Kocsmából hazafele gyakran megpihennek, néha biciklibe keverednek, de ebédre hazaérnek. Következzék a táncos lábú Lóri, ki gondolt egy nagyot, megunva a legénységet, nősülésbe fogott. De nyugodjanak meg a lányok, asszonyok, a táncolással fel nem hagyott. De lépjünk most nagyot, figyeljetek zsiványok, nagyon! Újjá alakult Salomvár rendvédelmi szerve, asszonyok álltak a polgárőrség élére. Reszkessen ki éjjel rossz útra tévedne, mert jön Mari, Gerti, Timi meg a Bözse. Az éjszakai légy ott nem sokáig titok, következő nap az utcán fecsegik ki itt-ott. A bűnüldözéshez ők nem nagyon értenek, de szolgálatban mindenkit kifigyelnek. Falunk foci csapatáról is essék már néhány szó, nem találtak még ezidényben legyőzőre, és ez nagyon jó. Vasárnaponként falunk lakossága büszkén is megy ki a futballpályára. Csak reménykedjünk, hogy a fiaink nem rúgnak be nagyon a születi bálon, és holnap is győznek, de nagyon. Nyilas barátunk szerelembe esett, emiatt az alkohol fogyasztásából leeresztett. Meg is látszik a pályán, jót tett neki a friss pecsenye, de a nézők ezt nem bánják, csupán az ellenfél látja ennek kárát. Közmunkásai is voltak a falunak, el is végeztek minden munkát, kivéve a közmunkát. Kaszáltak ők serényen éjjel és nappal, de a fű nem, csak a benzin fogyott szép számmal. De szerencsére a vízmű dolgozói jöttek nyomban, hogy a teendőket elvégezzék suttyomba. Kivéve a Jánost, ő csak a kocsmában volt sáros, ott boldogította a kocsmáros. Pista a főnök, ki őket irányítja, volt kitől tanulnia, hisz barátja a gépalkot igazítja. Rudiról is essék néhány szó, dolgozik ő serényen nap mint nap, kivéve ha a kocsmában iszogat. Mindig sietve megy haza dolgozni, csak ne kéne dombot mászva gyalogolni. Haza is ér estére, de azt már nem tudja, hogy a táskáját hol hagyta, s mivel telt a napja. Imre barátunk is mindenkinek serényen vágja a fát, csak estére senki nem érti a szavát. Hazafele elbeszélget magában, ha nem vigyáz, még összeveszik magával. A kismajor meg vállalkozóvá lett, azonnal egy kis buszt is vett. Bár munkája elég gyatra, az egója viszont fel van kapva. Füvet kaszál, fát vág, nem nagyon válogat, minden lánynak odavág. Falunk köművese gondolt egy nagyot, s a hegyen jacuzzit nyitott. Cünő és ördög barátunk nagy-nagy örömére, akik ki is fürödték a permetező vizet belőle. Kemencét is épített a szomszéd faluban, fel is avatták azon nyomban. Péter örömére jól sikerült az avató, folyt a bor, a pálinka, csak Péterünk a mértéket nem találta.
Hazafele volt egy-két buktató, hisz Csébről Salonvárig nem tartott az út sokáig, alig 4 óráig. Ejtsünk még néhány szót a lovagló asszonyainkról, ők a fakanalat gyeplőre cserélték, férjeik nagy örömére, így nekik is több idejük maradt a nőzésre. Tisztelt Szájtáti gyülekezet! Most, hogy megtudták, milyen hír járja, tréfásan előadva, milyen falunk igazsága, mindenkit meghívunk a születi bálba, ahol mindenki szakadtáig járja. Ezzel befejeztem a stófát, a csapat pedig kezdje a nótát. Menet megindítatjuk! Kezd el! Jó, még el se indultam. A nótát! A nótát indítsátok.